Üdvözlöm Önöket! A mai napon megmutatjuk, hogyan készítse fel megfelelően a kotrógépet a térre. Első lépésként alaposan mossa le a gépet. Nagyon fontos, hogy figyeljen oda, hova irányítja a vízsugarat. Nem szabad a vizet a motortérbe juttatni, nehogy kárt tegyen a motorban. Lehetőleg ne közvetlenül a munkahengerek szárára, dugattyúkra fújja a vizet. Természetesen ügyeljen arra is, hogy ne kerüljön víz az elektromos berendezésekbe, például a lámpákba, kapcsolókba és a kábelcsatlakozókba. Az alapos mosás után meg kell szárítani a kotrót, például kompresszorral, hogy elkerülje a korróziót. A motorteret is fúvassa ki, hogy eltávolítsa a port és a szennyeződéseket. Miután a gép tiszta és teljesen száraz, következhet a kenés, zsírozás. Ezután a fülkét és a külső felületeket műszerfalápoló sprével konzerválja. A leállítás előtt kezelje le a kopott, lehorzsolt részeket. Ellenőrizze a hűtőfolyadékot és a motorolaj szintjét. Szükség esetén ellenőrizheti a gázolaj vízleválasztóját, vagy a légszűrőt is. Kiemelten fontos a hűtőfolyadék fagyáspontjának mérése a télbeállta előtt. Ellenőrizzük a láztal feszességét is. Minikotróknál ezt úgy teheti meg, hogy középen lenyomja a láncot, a belógás maximum 1,5 cm lehet. Ha ennél nagyobb, az ellenőrző ablak mögött található állítócsavarral feszítsen utána az előírt értékre. Ezután vizsgálja meg a hidraulikaolaj szintjét, valamint a hidraulikatömlők állapotát és tömítettségét. Ne feledkezzen meg a csereperiódusokról sem. A hidraulikaolajat 2000 üzemóránként vagy 2 évente kell cserélni. A motorolajnál az első csere 50 üzemóra után esedékes, majd ezt követően 250 üzemóránként. A téli időszakban a kotrógépet lehetőleg száraz helyen tárolja. Az akkumulátort tartsa jó állapotban rendszeres töltéssel vagy csepptöltő használatával. Fontos, hogy a karbantartás és töltés előtt mindig áramtalanítsa a gépet az akkumulátor leválasztó kapcsolóval. Az így felkészített gép tavasszal azonnal munkára kész lesz, felesleges javítások nélkül.